A lakossági kommunális szektor megújuló kategóriában a Merkap Zrt. Geovarm geotermikus talajszonda indoklás a magyar fejlesztésű, szabadalmi védettséggel rendelkező hőszivattyú talajszondafej kialakítása mind 2, mind 4 csöves szonda kialakításhoz nyújt optimalizált megoldást. A tartóság és a garancia rendszer szemléletből is fakad, ezért a gyártó nem csak szondafejet, hanem szondavezetéket is kínál a termékpalettáján. Külön kiemelendő, hogy a hazai mérnöki innováció köszön vissza a termék létrejöttében. Kérem a képviselőjét. Kérnék akkor a Merkap Zrt. Képviselőjét, hogy vegye át a díjat. Gratulálunk! Denk Andrásnak és a zsűri tagjainak is ezúttal is köszönjük a közreműködést, és hát további sok sikert kívánunk. Arra kérném a díjazottakat és Denk András urat is, és Sándorra visszajönni a színpadra, hogy akkor a fotósok egy összdíjazott képet vagy képeket készítessenek. Mindjárt megmondják a fotósoknak.